Mehet. Mehet. Andrus Adrián. Gyertek átri, mert rákötik. És végeztél, nem töltöttél. Gyere ki, Zoli! Jé! Betölt a szemöldöket. Betölt jó oldalt. Hol? Képeljük? Marga monitor. Jétek. Sziasztok. Ahol nézelődnek, mi? Ez kurva. Elég. Zsolt? Hello. Krisztián? Krisztián. Elég kalapácsot is, nem lát Norbi bepörgette a vezetőt. Ó, nehogy erre engedd el. A beton, a szívjára, Krisztián, a szívjára. Így a rakásra. Nem jó, mert szétre. Dehogy így repül. De jó mozog. Szívjára te, hogy vagy szívjára? Jöjjön a cica, kijött a kutya. Na még egyszer! Még egyszer! Kiesett a bele! Rajtad agresszív válasz, 2. Jó, hogy készült. De remélem nem az enyém volt. Zoli, köszönöm a monitort. Jó, elég. Elég ez. Kösz, Zoli. Na. Megkapcsoltam a helyet.